kurva életben már, bazd meg. Hát torkom, azért nem ordítottam a kurva anyát. Nézd meg te, nézd meg te. Csak csinálj itt Rockstar Games mappákat. BASZD MEG! Hogy ki van? Egyszer elegem van már, BASZD MEG! Ha azt mondom, hogy oda rakod, BASZD MEG! Akkor nem oda rakod, ahol te akarod, BASZD MEG! Kurva anyát! Ordítanom kelljen, bazd. Lemegyek bazd meg Kanadába, fogok egy vasüvet és beledugom az összes rockstaros geci fejlesztőnek a lukába és megforgatom benne, bazd meg. Hogy ezt a kibaszott szart nem megcsinálni. Még optimalizálni se tudják. Szart! Szart, bazd meg! Hol az a geci program file, fasz? És a Dead Space ment rendesen? Nem Dead Space! Nem! Nem! Jó, hát Most kitől kérdez tőlem? Nem, hallod? Az anyukától kérdezi, hogy amúgy, hogy megy Dead Space muter? Nagyon jó, ezért.